Köszöntök mindenkit, elvileg élőben vagyunk, remélem ez így is van. Üdvözlök mindenkit, én Mester Tomi vagyok, ez pedig egy újabb Data 36-os Data Science klubos élő webinárium. Elvileg láttok, hallottok, sziasztok, üdvözlök mindenkit. Webscrapingről és AI-os érzelem elemzésről lesz szó, illetve startol a nyári Data Science kihívásunk is a webinárium végén, de gyakorlatilag ez a webinárium már azt startoltatja, úgyhogy mondhatjuk azt is, hogy most is. Mielőtt itt beleugrunk, ugye 6-kor szoktunk, vagy tehát én mindig igyekszem nagyon pontosan kezdeni, és 6-kor fogunk kezdeni. Mielőtt beleugrunk, mutatom a Q&A felületünket, szokás szerint data36.com per webinár. Ezen az oldalon leszünk, és hogyha ezt beírjátok a telefonotokon, vagy a böngészőtökön, vagy igazából akárhol, akkor mutatom, hogy melyik felületre értek. Egyébként betettem a videó alá is a linket, data36.com per webinár. Erre a felületre fogtok kerülni, illetve pontosabban ti nem ezt fogjátok látni, de valami nagyon hasonlót, ez a Slido nevű kis kedves szoftver, ahol lehet kérdezni, és most egy kérdés fut, és itt most én kérdeztem tőletek, és arra kérlek majd titeket, hogy válaszoljatok, hogy minden oké-e a képpel és a hanggal. És ha igen, akkor kérlek írjátok be, hogy igen, ha nem, vagy bármi gond van, akkor szóljatok. És hát ugye, igen, szélsőséges esetben nem is halljátok, hogy ezt kérem tőletek, de igen, ha minden stimmel, akkor kérlek írjátok, hogy igen, ha valami hanggal nem olyan jó mondjuk, akkor azt is írjátok be. Oké. Közben bejött egy kérdés itt, még ezt a webinár előtt írták be, köszönöm a válaszokat, ezek szerint igen, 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 rendben van a hang. Itt van egy olyan kérdés, hogy DS klubban utólag visszanézhető lesz-e a felvétel, közben jött más, nem fogom tudni élőben követni. Igen, lesz felvétel, ez július 8-ig elérhető lesz itt YouTube-on, és a felvétel, illetve a Data Science klubban szokás szerint minden ilyen live webináros anyag a végtelenségig elérhető. Na, köszönöm szépen, én úgy veszem, hogy rendben van a kép és a hang. Aki csak most csatlakozott, data36.com per webinár, ezen a felületen tudtok interaktálni, itt tudtok kérdéseket feltenni, majd, illetve most fut egy ilyen kis mini kérdőív, hogy minden rendben van a képpel és a hanggal. Beteszem a másik kedvenc kérdésemet. 5 perc múlva kezdünk, addig bőven van idő, hogy felmérjük azt, hogy melyik városból, országból jelentkezel be. Ö, Én beírom, most kivételesen nem Budapesten vagyok, hanem Zalaegerszegen, de van egy miskolci versenyzőnk is, úgyhogy az ország két végéből üdvözöljük egymást itt a livestreamben, és kérlek mindenki pötyögje be, tehát data36.com per webinar oldalon, hogy melyik országból, városból érkezett. Mi ez a YouTube-on egyébként ott van a link, úgyhogy ott is megtaláljátok ezt a Q&A felületet. Dublin Írország. Mindig a legtávolabbi ország nyer, egyenlőre Dublinnal első helyen állsz. Szeged, Győr, Budapest, Kiskunfélegyháza, Harta, ez valószínűleg a nagyközség, akkor a legkisebb lélekszámú települések között az nyerne, Fészkesfehérvár, Kiskunfélegyháza, oké, sokfelől jöttök, izgalmas. A, mit is akartam mondani? Mindegy, majd eszembe jut, annyira nem lehetett lényeges. A fontosabb dolog az az, hogy pontosan 2,5 perc múlva kezdünk, úgyhogy ha közben érkeznek a válaszok, Budapest. Ja igen, egy dolgot tudnotok kell, mégpedig azt, hogy a webinár az egy ilyen 30 perces, nem, 30 másodperces csúszásban van az élőhöz képest, szóval itt akármit kérdeztek, meg akármit láttok, meg akármit én mondok, ott lesz egy ilyen 30 másodperc eltérés, de senkit ne zavarjon meg, általában ezt nem is nagyon lehet észlelni. Mm,
úgyis igazából az lesz, hogy nagyjából én fogom itt mutogatni a Python kódomat. Na, nagy szeretettel itt köszöntök mindenkit, 30-an vagyunk egyenlőre ezen a szép nyári napon. Web scraping plusz AI-os érzelemelemzésről fog szólni a mai webinárium. Ugye szokás szerint, vagy talán értelemszerűen azt is mondhatnám, hogy Pythonban fogunk végig dolgozni, és azt nézzük meg, hogy hogyan tudunk írni egy olyan kódot, ami automatikusan leszedi egy weblapnak a szövegét, utána betolja az OpenAI-os API-nak, az visszaküld nekünk valamilyen olyan érzelmi elemzést, amit egyébként tök nehéz lenne AI nélkül megírni. Majd mutatok még ötleteket, hogy mi mindenre lehet ezt használni, de az a lényeg, hogy betoljuk AI-nak, az visszaküld nekünk adatokat, és csinálunk belőle grafikonokat. Úgyhogy ez lesz a mai témánk, amit én pontosan 1 perc és 7 másodperc múlva el is kezdek, addig még, aki most érkezett, data36.com per webinár, még gyorsan megválaszolhatja ezt a kedvenc kis kérdésemet, hogy ki melyik városból, országból érkezett. Egyenlőre Dublin van a legmesszebb. Ha valaki ezt tudja überelni, akkor neki mélyen minket. Jó, még gyorsan ki lehet szaladni a konyhába. Azt nem mondom, hogy egy teát tudtok készíteni, de egy pohár vizet tudtok tölteni. Mindenki némítsa le a telefonját, nehogy fölösleges SMS-ek vagy értesítések megzavarják ezt a mai webináriumot, és hamarosan kezdünk. Még én is gyorsan kifújom az orromat, hogy minden tökéletes legyen. És akkor bele is vágunk mindjárt, még kaptunk egy Győrt, egy Budapest és egy Sopront. Hmm. Nyíregyházan nagyon sok felől jöttök, de többnyire most országon belülről. És az én órámon, 30 másodperc késés van, de az én órámon 18:00 lett, úgyhogy én bele is ugrok az anyagba. És akkor ismételten nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Mester Tomi vagyok, ez egy Data36-os és Data Science klubos webinárium. Most indul a nyári Data Science kihívásunk a Data Science klubban, amihez egy ilyen publikus, élő webináriumot, mindenki számára elérhető webináriumot szerveztem, és azzal akarom megnyitni ezt a nyári Data Science kihívást. Amit ma megmutatok a webináriumban, az lesz az alapja a kihívásnak. A webinárium végén elmondom magát a kihívást is, de a lényeg az, hogy 2 dologgal fogunk foglalkozni. Megmutatom, hogy hogyan tudjátok a webet scrapelni, egyszerűen, okosan, ügyesen letölteni interneten található szövegeket Python kóddal, és lementeni mondjuk egy Pandas dataframe-be, vagy egy akármilyen Pythonos objektumba, amit után tudtok mozgatni, és aztán megnézzük, hogy hogyan lehet ezt a szöveget betolni mondjuk egy OpenAI API-nak, hogyan tudjuk elküldeni nekik az OpenAI-nak szintén Python kóddal, hogy utána valami olyan elemzést csináljon nekünk ez a nagy nyelvi modell, amit egyébként mondjuk Pythonban, önmagában ezekkel a Vanilla Python eszközökkel egy kicsit nehezebb lenne. A végén megcsinálunk belőle egy chartot, de igazából a magja az előadásnak ez a web scraping és az AI-os érzelem elemzés lesz, a végén pedig elstartoltatjuk a nyári Data Science kihívást, ugye ahogy ígértem, vagy mondtam, újra lesz kedvezményes csatlakozási lehetőség a Data Science Clubhoz is, úgyhogy arról is fogok beszélni az előadás végén. Az újonnan csatlakozóknak még egyszer elmondom, hogy a Q&A felületünk data36.com per webinár. Itt most, amit láttatok még pár másodperc, az volt, hogy az emberek beírogatták, hogy melyik városból jöttek, ezt én kérdeztem, de mostantól ti kérdezhettek, tehát ez a data36.com per webinár, ez lesz a Q&A felületünk, már menet közben, és ha megnyitjátok, most telefonon tudtok kérdezni, de a webinárium végén is, és jellemzően, ha csak nem jön több 10 000 kérdés, ami azért nem szokott jönni, de meg szoktam válaszolni az összes kérdést, ami bejön. Úgyhogy bele is ugrunk, kb. Mindennel együtt 60 perces lesz ez a webinár, úgyhogy nem is húzom tovább az időt, hanem kezdjünk bele. Oké, a villám gyorsan mutatom, hogy hogy fog kinézni maga a folyamatábra, amúgy nem lesz túl bonyolult. Egy projekten keresztül mutatom be nektek ezt a web scraping és AI-os érzelem elemzést.
Az elején lesz egy kis bevezető, mm, de alapvetően ez a projektben akarom megmutatni, hogy milyen bonyodalmak lehetnek benne. Az első lépés az lesz, hogy megkeressük a Metallica dalszövegeket az interneten. Szerencsére ez nem nincsenek annyira eldugva. Most nyilván az, hogy én Metallica dalszövegeket választottam, az csak egy ilyen random választás. Lehetne ez más együttesnek a dalszövege, lehetne ez akár nem tudom, újságcikkek, lehetnének egy webshopnak a termékei, tehát hogy rengeteg dolgot lehet scrapelni, ez most egy ilyen egyszerű barátságos példa. Ezt leszkrépeljük ezt a szöveget a publikus webről, betesszük az egészet egy Pandas dataframe-be, a Pandas dataframe-nek a tartalmát, ezeket a leszkrépelt szövegeket pedig elküldjük az OpenAI API-nak, ez is lehetne egyébként akármelyik AI-os megoldás, én az OpenAI-t használom általában, úgyhogy most oda fogjuk küldeni, talán az is a legegyszerűbb. És utána visszakapjuk az eredményt szintén egy Pandas dataframe-ben. Most jelen esetben egy ilyen sentiment analízist fogunk csinálni, tehát egy értéket kapunk majd vissza a Pandas dataframe-ünkbe, hogy -100-tól 100-ig milyen érzelmi skálán van a nagyon negatívtől a nagyon pozitívig az adott Metallica dalszöveg. Még egyszer, nagyon sok variációban meg lehet majd csinálni ezt, amit én csinálok. A web scraping és az AI app is kód lesz a lényeg, de szabadon majd és kreatívan cserélgetheti mindenki, hogy mit szeretne scrapelni, mit szeretne az AI-tól kérni, hogy mit elemezzen ez a nagy nyelvi modell. Úgyhogy vágjunk is bele, most sok ilyen szlájdot nem hoztam, szerintem úgyis a kód lesz a lényeg, úgyhogy úgyhogy belevágok. Még a webinár előtt mindig leszoktam futtatni a kódomat, hogy minden lefut-e, de ennek hála most itt meg is tudom mutatni, hogy kb. Hova fogunk eljutni. Lesz egy ilyen average sentiment value évente, tehát hogy a Metallica az mondjuk a 80-as években ilyen sentimental, tehát ilyen érzelmek jelentek meg átlagosan egy albumán, a dalszövegekben 2010-ben az egészen -60-ig lement, aztán utána most újonnan visszajött. Fogunk számolni benne, ez egy kicsit talán kevésbé izgi, de meg fogjuk számolni, hogy átlagosan hányat káromkodnak egy albumon és egy számban, illetve ilyen mindenféle érzelmi csoportosítást is megpróbálunk majd belevinni, és akkor látni fogjuk, hogy ez hogy változott az évek során. De ezek mind-mind-mind csak példák, kezdjük a legelejéről, és akkor nézzük, hogy hogy néz ki egy ilyen projekt. Okés, első lépésünk mindig Pythonban a könyvtáraknak a beimportálása. Itt most jelen esetben ketté, sőt, hát több részre bontottam, hogy milyen könyvtárakat kell importálnunk. A Request nevű könyvtárat fogom elsőnek beimportálni, illetve a Pandas-t. Ez a Request, ez a webes tartalmak eléréséhez kell, a Pandas pedig ugye a kedvenc adatelemzős kis Python modulunk. Web scrapinghez két modult fogok használni. Az egyik ez szintén egy klasszikusnak számít web scrapingben, ez a Beautiful Soup nevű könyvtár, illetve ez a nevű könyvtár, ami igazából nem is klasszikusan web scrapinghez van, hanem ez majd csak ilyen különböző mintázatokat tud felismerni nekünk a szövegünkben bizonyos kód alapján, ezt majd mutatom. És akkor az AI-hoz is van egy JSON-ös könyvtárunk, ami egyszerűen csak JSON fájlokat tud majd kezelni. Ez sem amúgy feltétlenül az AI-hoz kapcsolódik, csak most abban a modulban fogjuk használni. Beimportálom az OpenAI könyvtárát, ami igazából ugye nyilván nem az egész OpenAI-t importálja be, csak egy modult, amit tud kapcsolódni a felhőben az OpenAI-hoz, illetve van egy ilyen IO nevű könyvtáram, ezt majd mutatom, ez igazából csak egy kis adattisztításhoz kell. Autentikációhoz pedig én a YAML nevű könyvtárat szoktam használni, ez csak arra való egyszerűen, hogy egy külön fájlban eltárolom az API kulcsomat, például meg akár itt bármilyen jelszót is lehetne tárolni az adott projekthez, és ezt itt rögtön be is importálom, és akkor nem kell a Jupyter Notebookba hardcode-olni az API kulcsomat, ami ugye külön jól jön egy ilyen webináriumnál, hiszen nem kell
képernyő megosztással megmutatni az API kulcsomat, mégis tudom használni, tehát ez egy külön fájlban van a gépemen. Illetve beállítok egy-két megjelenítési opciót itt a Pandas dataframe-emhez, név szerint pedig azt, hogy sok-sok oszlop és sok-sok sor megjelenjen a data frame-jeimben, hogy tudjak scrollozgatni az adatokban. Szokott kérdés lenni, hogy odaadom a Jupyter Notebookot, ezt a Data Science klubon belüli tagok, tehát akik csatlakozni akarnak, vagy már csatlakoztak a Data Science klubhoz, ők fogják megkapni nyilván, hiszen ők fognak részt venni a nyári Data Science kihívásban, ők újra tudják használni ezt a kódot, és még egyszer a felvétel viszont itt publikusan is elérhető lesz, szóval a videót azt július 8-ig vissza tudjátok nézni, aki nem csatlakozik a Data Science Clubhoz, aki csatlakozik, az természetesen az idők végezetéig fogja tudni nézni ezt a videót újra és újra. Mielőtt mutatom a Metalikás projektet, előtte azt szeretnék mutatni két ilyen villámtutoriált, hogy egy egyszerű esetben is lássátok, hogy működik a webscraping, és hogy működik ez az AI hívás. Igazából az egész az, ahogy írtam az e-mailekben is, elég csereszabatos, kvázi ezt az egy linket kell majd kicserélni, és mindig az adott oldalt fogja azt scrapelni, viszont ettől függetlenül meg akarom itt mutatni lépésről lépésre, hogy tudjátok, hogy mi történik, meg mit csinál a Python. Szóval az első URL-em, ez még nem a Metallica dalszöveg lesz, hanem a Mici Mackó Wikipédia oldala, Mici Mackó a regény Wikipédia oldalát akarom leszkrépelni, és az első lépés az mindig az, hogy megadom, hogy mi az URL, amit scrapelni szeretnék. Természetesen HTTP-vel együtt a teljes URL-t a böngészőből ki kell másolni. Következő lépés, ez a request.get vagy .get függvénynek a meghívása, ezen belül jelenik meg az URL, amit itt megadtunk, és ez egész egyszerűen csak annyit csinál, hogy végső soron most nagyon leegyszerűsítve, nem belemenve mindenféle webes protokollokba, meg hogy mi hogy működik, annyit csinál, hogy fogja és leszedi a honlapnak a kódját ebbe a response változóba. Kicsit bonyolultabban akarnánk menni. Igazából az API-nál, amikor odaérünk az API-hoz, az nem sokára jön, akkor majd mondom, az is ezt a request funkciót fogja használni. A lényeg, hogy ezt lefuttatjuk, leszedi az URL-ről a honlapnak a tartalmát, és itt külön megmutatom az eredményét is. Ez a response változóban, ez csak a response 200 szöveg jelenik meg, de hogy ennek van mindenféle ilyen tartalma még, ami itt elsőre nem jelenik meg, például ez a response.text, ez a response változóból kiszedi, amit itt leszettünk, a text értéket, és ez viszont már valóban itt ez a HTML kód lesz, még egy kicsit csúnyán, kicsit így összegyűrve, de ha nagyon belenézünk, akkor itt azért már látjuk, például itt van a fordítás szó magyarul, ha nagyon rákeresnék, akkor biztos megtalálnám, itt van Mici Mackó, méghozzá ez egy H1 főcím, tehát valószínűleg ez lesz itt a cikknek a címe, Mici Mackó regény. Ez a teljes tartalma a honlapnak. Ezt is elmentjük most, ezt kitörlöm ezt a cellát, ugye ugyanezt a response.text-et elmentem egy HTML változóba, és akkor a következő lépés, hogy ez a Beautiful Soup nevű könyvtár, ez a HTML változómat, ugye most már letöltöttük, szépen mutatom inkább, hogy mi kerül a soup változóba, ilyen olvashatóbb változatba teszi, és scrapelhetőbb változatba teszi, itt például már sokkal jobban megtaláljuk ezt a title, tehát a Mici Mackó regény Wikipédia főcímet. Csak hogy teljes legyen a kép, megmutatom itt a Mici Mackó aloldalt is, hát így néz ki. Tehát ezt a főcímet látjuk ott, itt. És akkor itt megjelennek ilyen mindenféle egyéb dolgok, amik nem feltétlenül láthatók a honlapon, de minden esetre benne vannak a kódban, és
a soup ezt egy kicsit kitisztázza, és ami a legfontosabb az az, hogy ennek a soup könyvtárnak van mindenféle olyan függvénye, amivel ügyesen ki tudunk szedni elemeket ebből a ebből a kódból, vagy hát HTML kód szerűségből. Ez az egyik legfontosabb ilyen függvény, amit sokat fogunk használni, ez a find, illetve ennek egy ilyen kiterjesztett változata a find alsóvonás all, és itt, amit megadok a zárójelben, az a H1, az most jelen esetben uh, ugye ezek a HTML, most hirtelen nem jut eszembe, mi ennek a szakneve, minden esetre ez a H1, ez egy ilyen HTML kulcsszó, ami azt jelöli, hogy ez egy heading, azaz egy főcím egyes típusú file, főcím egyes típusú szöveg a honlapon. Amikor ezt a H1-et látja a a soup könyvtáram és annak a find függvénye, akkor meg fogja jeleníteni ezeket a szövegeket, és akkor mutatom is, hogy mi kerül az all alsóvonás H-ba, jelen esetben ugye itt egy darab H1-es elem van ezen a honlapon, méghozzá ez a Micimackó regény nevezetű. Ebből egyébként még a getText funkcióval ki is lehet szedni ö, hoppá. Na jó, erre inkább visszatérek, mert itt majd lent fogom mutatni. Most egyelőre nem akarom túl bonyolítani. Uh, Na jó, de megmutatom azért, hogy még annyi, hogy ez egy listába gyűjti az összes elemet, és akkor ebből ki kell szedni először a nulladik elemet, és akkor úgy lesz ebből a Micimackó regény szöveg. Mutatom mondjuk H2-es elemekkel. Itt, hogy miről van szó, mutatom itt a weblap kódban is. Ez egy alaptrükk, hogyha webscrapeltek, akkor ha fölmentek a honlapra, és jobb gombbal rányomtok az adott szövegre, amit mondjuk le akartok scrapelni, akkor itt az inspect, vagy vizsgálat talán magyarul, főleg Chrome-ban van ez, de talán Firefox-ban is, megjeleníti a honlapnak a kódját, és most jelen esetben például itt is, bár nagyon kicsivel látszik, de remélem, hogy látjátok, hogy most itt jelen esetben ez a H1-es elem, ez a Micimackó regény itt jelent meg, de ha mondjuk megnézzük, hogy ez a története, ez egy milyen elem, akkor itt egy H2-es elemről lesz szó, ez a heading 2, ez egy a H1 ez egy magasabb rendű cím, ez a H2, ezt tekinthetjük úgy, mint egy alcím. Ebből több is van az oldalon, és ha mondjuk beírjuk ide, hogy most találja meg az összes H2-es elemet, akkor itt már több elemet is betesz ebbe a listába, tartalomjegyzék, változatállapota, története, fordítások, feldolgozások, stb. És ugye ebből egyesével lekérhetjük az elemeket, a nullás, az ez lesz, az egyes, az a változatállapota, hát szépen sorban, ahogy ő a honlapon megtalálta. Még egyszer, ez egy Pythonos lista, csak hogy senkit ne zavarjon meg, hogy a szögletes zárójelben van, vesszővel elválasztva az egyes sorok. Na és akkor csináljunk egy olyat, hogy én megkeresem a szövegek, klasszikusan a folyószöveg az oldalon, az a P-vel van jelölve, de itt is meg tudjuk nézni, hogy itt például, ha végig megyünk, akkor ez a szövegblokk itt, amit ő kékkel kiemel, ez is egy szövegblokk, folyószöveg itt, és itt a kódban mind-mind-mind P HTML teget kap, úgyhogy ha a folyószöveget akarjuk kifejezetten leszedni a weblapunkról, akkor ezt a P elemet kell keresnünk a find all funkcióval, és akkor ez megint csak ez az OLP, ez ahogyan a H-kat is egy listába rendezi az összes ilyen elemet. Az első elem az csak ennyi, hogy ez a lap egy ellenőrzött változata, a második elem az nyilván az első bekezdés lesz, de ha ezt ki akarom iratni a képernyőre, akkor ezen a listán, ezen az OLP listán végig kell iterálnom egy for looppal, és akkor itt megint ezt a getText függvényt fogom bedobni, és akkor így néz ki, ha végig iterálok ezen a listán. Lényegében kiírja a weboldalnak a teljes szövegét, kivétel,
ugye a címeket, hiszen azok nem P-vel vannak jelölve, hanem H-val. Ezt lehet kombinálni a kettőt majd, de ehelyett inkább most megmutatom, hogy milyen, ha kiíratom az összes H2-es elemet. Ezt mondjuk hagyjuk P-nek. Helyett inkább azt csinálom, hogy itt az all H-ba már lementettem a H2-es elemeket, és ugye ezt is kiírathatnám úgy, hogy for H, ez akármi lehet, ugye, tehát ez lehet így is, all H, print i.get text strip. Igazából ezt inkább becopy paste nem húzom itt az időnket ezzel. Uh, Így, és akkor kiírja az összes alcímet, ugye tartalomjegyzék, változatállapot, a történet, és így van. Uh, Tartalomjegyzék, története, fordítások, feldolgozások, a igen, ez a tartalomjegyzék és változatállapot egy most jelen esetben az, az valahol itt ez a bal oldali, valószínűleg ez is egy H2-es elem, meg a változatállapota, azt most pont nem látom az oldalon, de valószínűleg az is egy H2-es elem. Ha csak ezeket akarjuk scrapelni, akkor értelemszerűen erre is figyelni kell majd, hogy kivegyük azt, ami esetleg szintén H2-ként jelenik meg. Erre most már kíváncsi vagyok, hogy tényleg H2-e. Természetesen most így összeugrott a weblap, és így nem találom meg. Tartalomjegyzék. Na, még egyszer próbáljuk meg. Inspect, így van itt. Aki látja, ilyen nagyon kicsibe, ez tényleg H2-vel jelenik meg, azért jelenik meg a kis listámon. Tehát ilyen finomságokra figyelni kell, de alapvetően azért itt van minden alcím az adott Wikipédia oldalról. Tehát így néz ki a web scraping. Innentől fogva, hogy ez megvan, nyilván most itt kiprinteltük őket, de lehet őket bedobni Pandas dataframe-be, lehet mindenféle finomságot csinálni velük. Nem tudom, az ilyen egyszerű Wikipédiás elemzéseknél olyanokat szoktak, hogy megszámolják a szavakat, megszámolják a karaktereket, esetleg arra is rá lehet tenni egy szentiment elemzést, de a Wikipédia az jellemzően ilyen nulla szentimenttel dolgozik. Aztán lehet az is egy érdekesség, hogy találunk-e valami érdekes Wikipédiás témában eltérő szentimentet, amikor a Wikipédiának ugye semlegesnek kéne maradnia. Mindegy, az a lényeg, hogy megvan a kódom, és csak annyit akartam itt mutatni, hogy ez igazából dobozosítható, tehát hogyha én most kiszedtem hogy az összes H2-es elemet, azt egy cellában le lehet futtatni az egészet, és valójában itt két dolgot tudok változtatni. Az egyik az az, hogy melyik Wikipédia cikkről van szó, és most csak a játék kedvéért kattintsunk át mondjuk a Milnének a Wikipédia cikkére, és tegyük be azt ide, ugyanúgy le fogja scrapelni, csak itt most élete, munkássága, magyar megjelenések vannak. Ez a magyar Wikipédiáról volt. A másik, amit változtathatunk, hogy a H2, H3, H1, vagy a P, vagy igazából akármelyik HTML elemet szedje le. H3-as úgy tűnik nincs azon az oldalon, a H1-es az Alexander Milne, folyószöveget meg ugye a P-vel tudnánk kiszedni. Szóval ez a web scraping. Aki látta mondjuk a Whiskey Returns-ös scrapelésemet, az tudja, hogy ezt aztán ez az alap elv, tehát hogy igazából ezt a dobozt kell használnunk, de hogy minél jobban belásunk, annál bonyolultabb tud lenni ez a projekt, úgyhogy nyilván lesznek ennek mindig megoldandó problémái, és egyre hosszabb lesz a kód, de a lényeg az ez a 7 sor, és a Metallicában majd mondjuk mutatom is, hogy milyen problémák merülhetnek föl. Nézzük viszont előbb az AI Wrapper villámtutoriált, azaz most azt fogjuk csinálni, hogy megmutatom, hogy hogyan tudunk API-n keresztül az OpenAI-jal beszélgetni. Ez még egyszerűbb lesz, mint a web scraping, szóval ezt szerintem még könnyebb lesz megérteni, meg használni, meg reprodukálni, viszont itt is lesznek kis finomságok, amikre figyelni kell. Az OpenAI-os API kulcsomat azt akkor itt most megnyitom titokban, hogy ti ne lássátok. Ennek ugye mutattam ezt az importnál a hátterét, hogy ezt egy külön fájlból olvassa ki az API kulcsomat.
Ja, igen, nyilván. Tehát, hogy ezt most nem mutatom meg, de hogy ahhoz, hogy legyen egy API kulcsunk, regisztrálni kell az OpenAI-nak az API-s developer portáljára, és kérni egy API kulcsot, azt kell ide behúzni. Ö, és akkor az lesz az üzenetem az OpenAI-hoz, hogy szia, és ez megint csak egy elég standard kód, ezzel nem is nagyon kell semmit változtatni. Két dolog, megint csak, hogy egyrészt az API kulcs, amit megnyitottam, a másik pedig itt ez a változó, hogy message, ez most a szia lesz nekem. Ezt most le is küldöm neki, és akkor nézzük meg, hogy mennyi idő alatt meg mit válaszol. Gyorsan meg is mondta a választ. És itt megint csak hogy végig is menjünk a kódon. A legtöbb API hívás az így néz ki, függetlenül attól, hogy OpenAI-ról vagy akármi másról van szó. Meghívjuk ezt az API endpointot, ami ugyanúgy egy URL, mint mondjuk a web scrapingnél, csak általában ahhoz, hogy ezek megnyíljanak az endpointok, vagy hát linkek, ahhoz kell valamiféle autentikációt, tehát ezeket sokszor böngészőből meg se lehet nyitni. Van amúgy, hogy igen, tehát vannak ilyen publikus API endpointok, azok úgy néznek ki, mint egy nagyon csúnya weblap kvázi, vagy hát igazából csak szöveg van rajta, többnyire JSON fájlok, de hogy lenyúlunk erre az URL-re, és még leküldünk neki egy headers-t, ami igazából főleg az autentikációhoz kell nekünk, tehát hogy tudja, hogy én vagyok, kérhetek tőle választ, és egyébként itt most pont az OpenAI-nál ezért meg fizetni is kell, hogyha én meghívogatom ezt a választ, hát ez ilyen 0,00001 cent lesz erre a válasz, de hogy azért is kell mondjuk ez az API kulcs. Itt még beállíthatom, hogy milyen modellel dolgozzon, ezt a GPT-4o minit választottam, az üzeneteket. Itt most csak annyit mondok, hogy én userként leküldök neki egy szöveget, de egyébként itt például, hogyha több sort írok be, akkor egyébként kontextust is tudok adni neki, meg ez a temperature, ez a 0,7, hogy mennyire legyen, hát így leegyszerűsítve, hogy mennyire legyen változatos a szöveg, és akkor megint ugyanazt csináljuk, mint a web scrapingnél, hogy a request-szel leküldünk neki most nem egy get kérést, tehát most nem kérünk valamit tőle, nem kérünk információt, hanem egy posztot, most mi küldünk neki egy message-et, hogy szia, meg ugye az egész autentikációt, meg minden, elküldjük erre az URL-re, elküldjük neki magát ezt az üzenetet is, és akkor ő, amit visszaküld, azt meg megint csak lementem a response-ba, teljesen ugyanúgy, ahogy a web scrapingnél, ugyanígy egy response 200, ez csak annyit jelent, hogy sikerült a válasz az alapüzenet, de ebbe JSON-be el van rejtve a válaszom, ami pedig itt van, hogy szia, hogyan segíthetek ma, meg egy csomó meta cucc, amikre amúgy alapesetben nem lesz szükségünk, de mondjuk látom, hogy hány tokent használtam el, és akkor segít abban, hogy megbecsüljem, hogy mennyit fogok erre költeni erre a projektre. Ha ezt ki akarom innen bányászni, akkor ugyanúgy, mint bármilyen Python Dictionary-ből ezt szépen ki tudom szedni. Most ez a webinar nem arról szól, úgyhogy ezen a szinten már túl vagyunk lépésről lépésre, így ki lehetne szedni, hogy itt a choices-ban van, azon belül a nulladik elem, ez a message. Most ezt én megírtam előre, és akkor ez a response.json-ből magát a választ, ha ki akarom szedni, akkor ezzel a dictionary művelettel tudom kivadászni, és azt mondja, hogy szia, hogyan segíthetek ma. Ugye itt az a szép az OpenAI-ban, hogyha elküldöm neki ötször a szövegemet, akkor öt különböző választ szokott adni. Hát most pont hála az égnek beadta ugyanazt, amikor azt akarom megmutatni, hogy különbözőt válaszol. Ö, De mondjuk itt egy variáció, hogy szia, hogyan segíthetek neked ma. És ugye itt az lesz a ChatGPT-hez képest a probléma, hogy kontextust nem tudunk neki átadni. Tehát, hogy minden egyes alkalommal, amikor itt küldünk valamit, ő nem emlékszik, hogy mit beszéltünk. Ezért, ha mondjuk vissza akarok hivatkozni valahogy erre a szövegre, mondjuk erre nehéz lesz, de mondjuk azt kérdezem tőle, hogy ö, hány betűs volt az utolsó mondatod, akkor nem fogja tudni, hogy miről van szó. Ö, Hány szóból állt a
mondat, amit küldtél az előbb. Fogalmasan lesz, hogy milyen mondatról van szó. Ö, Hát most beblöffölt valamit, hogy a mondat, amit küldtem, 10 szóból állt, valójában ugye 5 szóból állt. Mondjuk hozzáteszem, hogy amikor kontextust lát néha, akkor is elrontja ezeket, de ez egy másik kérdés. A lényeg az, hogy alapból nem tudunk neki kontextust adni, ezt kétféleképpen lehet meghekkelni. Ugye az egyik az az, hogy ha válaszol valamit, mm, nagyon nézzük meg, hogy mi lesz abból, hogyha erre azt írom neki, hogy milyen mondat, akkor arra mit válaszol. Igen, itt már teljesen elvesztette, hogy mi van. Kérlek pontos is, hogy milyen típusú mondatra gondol, szeretnél példákat, vagy egy konkrét mondat elemzését. Tehát ilyen teljesen tabula rásával indul minden egyes kérésnél, és ugye azt tudom megcsinálni, hogy ezt a mondatot, ezt valamilyen ciklussal, ezt mindig lementem az én újonnan küldött üzenetembe, és valami ilyesmit mondok neki, hogy ö, ezt írtad te, mondjuk itt és akkor ezt írom én. Számolj meg, hány szó volt az előző mondatodban. Most reméljük, hogy sikerülni fog neki. Uh, Az előző mondatomban 21 szó volt. Hát most már nézzük meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hát nem annyi, de legalább közel járt hozzá. Minden esetre így lehet kontextust adni neki, hogy egyszerűen elkezdjük ezeket a mondatokat lementegetni, és valamilyen for loop-pal az új üzeneteinkbe ezt beágyazni. Ez a buta megoldás, ennek van egy ilyen hivatalos megoldása, méghozzá az, hogy a messages-be, ugye itt a data belül messages-t küldtünk neki, egy egész listát küldünk, amiben így egyesével tudjuk mutatni, hogy a systemnek a contentje ez volt, tehát hogy amit ő mondott, illetve bocsánat, nem itt először definiáljuk, hogy ö, mi a feladata, az általános feladata, utána kérünk tőle valamit, és aztán amit ő mondott, azt is el tudjuk menteni ebbe a role assistant hát mini dictionary-be, a listában, utána meg tudjuk adni, hogy ő mire válasz, illetve meg tudjuk adni, hogy mi lesz a következő kérdésünk, és hogyha most egy az egyben ezt az egészet elküldjük neki, mondjuk ez most akkor egy messages változóban van, akkor, na még egyszer fussunk neki. Uh, Mit rontottam el? Ja igen, itt ezt az egészet ki kell törölni, tehát ez lesz a messages változót oda bedobjuk, akkor ő már a teljes kontextust érezni fogja. Itt most pont azt válaszolja, hogy nincs real-time datája, szóval nem tud forecastolni holnapra, de minden esetre tudja legalább, hogy miről van szó. Uh, és akkor a What about tomorrow azt olyan kontextusban szedte ki, hogy tudja, hogy az előző körben a kérdés az a weather volt. Úgyhogy így is el lehet menteni a kontextust. Minden esetre mi most a projektjeinkben megpróbáljuk úgy használni, hogy egy kérdésből rögtön meg tudja mondani a választ, hogy ne kelljen oda-vissza pingpongozni vele, de ha ezt véletlenül a saját projektetekben nem tudjátok megcsinálni, hát akkor ezt a fajta ilyen messages modult kell használni, vagy azt a fajta hacket, amit én mutattam az előbb. Szóval a lényeg, így tudtok beszélgetni a ChatGPT-vel. Köszi szépen, ChatGPT, szívesen miben segíthetek még, és akkor fog nektek válaszolni. Oké, na ez a kettő alap, tehát a web scraping és az OpenAI-jal való beszélgetés, ami kell a projektünkhöz, és akkor ugorjunk is bele, hogy hogy megvizsgáljuk azokat a bizonyos Metallica dalszövegeket. Miért Metallica?
nem tudom, igazából Metallica zenét hallgattam szerintem, amikor gondolkodtam ezen a feladaton. Magyart nem akartam, mert ugye akkor pedig az érdekes lett volna, mert hogy nem tudom, hogy állnak a magyar zenék azzal, hogy ilyen minden, vagy magyar zenészek azzal, hogy az OpenAI-hoz elküldjük a dalszövegeiket. Egyébként biztos mindegyiket ismeri már az OpenAI, meg ilyen valami olyat akartam, ami ilyen viszonylag semleges, úgyhogy ezért Metallica lett, de majd mondok a végén néhány olyan ötletet, amit ha mondjuk saját projektet kezdtek, szerintem vagy hát nem az, hogy még izgalmasabbat, hanem izgalmasabbat lehet majd kiszedni belőle, ez a Metallica, ez inkább csak ilyen demózásra való. Na, akkor elkezdjük scrapelni a Metallica szövegeket. Hát ugye először is ehhez kell egy Metallica szöveggyűjtemény, szerencsére ez sok helyen fönn van. Az URL-ünk ez a darklyrics.com/per Metallica HTML, jó régi oldal, tehát így néz ki. Viszont fenn van rajta az összes Metallica szám, legalábbis hát azért nem vagyok egy hardcore Metallica fan, de hogy úgy utána néztem, nagyjából azért ez lefedi a teljes tevékenységüket. Mm, Vannak számok, amik több albumon is megjelentek, meg újra megjelentek, azokat majd kiszedjük duplikáció eltávolítással, de hogy a lényeg, hogy itt van ez az X szám, amire szükségünk van. És akkor hogy fogjuk leszkrépelni ezt az oldalt? Hát valamilyen mintát kéne találnunk az oldalban magában. Szerencsére amúgy, mivel ez egy elég egyszerű és elég régi oldalról van szó, ezért sok bonyodalmat nem okoztak nekünk. Megint csak inspektel, ilyenkor megvizsgáljuk, hogy mi van a kódban, és akkor azt látjuk, hogy az album címek, azok többnyire, pont úgy, mint a Wikipédián, ilyen gyönyörű H2-es elemekként vannak megjelentetve. Ráadásul a számok azok minden egyes albumban ez a hivatkozásként vannak betéve, tehát hogyha erre átkattintsak, mindjárt átkattintok, akkor az adott számnak a szövegét jeleníti meg, de hogy a mi webscraping szempontunkból az a lényeg, hogy ez az ahref tagű elem, ez majdnem mindig, tehát amilyen hivatkozással van, ez majdnem mindig ö, egy adott zeneszám. Tehát ezt tök könnyen fel tudjuk ismerni, tehát albumcímek H2-vel, zeneszámok linkként vannak megjelenve, jelenítve, és akkor persze van ennek egy kis hátulütője, hogy nyilván ez is link itt lent, meg ezek a betűk is linkek, tehát valahol nekünk majd el kell vágnunk, hogy innentől ne szkrépelje tovább, meg azt is meg kell adnunk, hogy majd honnantól szkrépelje, de nagyjából az lesz a logika, amit követünk, aztán ezt mutatom kódosítva is, hogy a H2 elemek után levő linkek, azok zeneszámok, és méghozzá azok a linkek, amik az adott H2 után vannak, azok az adott albumhoz tartoznak. Úgyhogy, ha ilyen struktúrát találtok egy honlapban, akkor már tök jól scrapelhető, még ennél bonyolultabbak is, mindig meg lehet találni a struktúrát, mert hogy a weblapok struktúrával épülnek föl. Maga a dalszövegek, azok pedig szintén, itt most átkattintottam a Hit the Lights című zeneszámnak a szövegére, azok is ilyen elég hasonlóan vannak megjelenítve, meg így scrapelhetőek, hogy maga a számnak a címe az egy H3-as elem lesz, így van, a sorok pedig egyszerű folyószövegek lesznek, azt hiszem, így van, ezek ilyen text elemek, és a különlegesség az az, hogy egyébként magukat egy albumon levő számokat, azokat egy honlapon jeleníti meg ez a honlap pont, tehát, hogy itt egyszerre le tudunk scrapelni 4 dalszöveget is, csak majd arra kell figyelnünk, hogy az adott számnál mindig rájöjjünk, hogy ez egy új dalszöveg. De mind a kettőt mutatom, menjünk vissza a Jupyter Notebookba, és akkor igazából amit csinálnunk kell, az egyszerűen csak annyi, hogy megadom a kis URL-emet, megint csak leküldöm ezt a response get kérést, és akkor itt mutatom megint a soup elemet,
amiből főzünk, tehát ez a honlapnak a kódja, itt még ilyen Google Analytics tracking kódok is megjelennek, de valahol itt elkezdődik a tartalmi rész, itt az első H2-es mező, a Power Metal nevű album, és akkor itt vannak a számok, amik valóban itt mindig linkként jelenik meg a szövegrésze az a számnak a címe. Úgyhogy, amit csinálni fogok, ja, bocsánat, még egy dolog, hogy maguk az albumok, azok pedig egy ilyen class-szel vannak megadva, vissza is megyek ide, tehát ez egy album, hogy ha megfigyelitek, akkor az egész album mező, az itt megint csak, bocsi, kicsiben látszik, de remélem, hogy valamennyire látszik, az a class egyenlő albumként jelenik meg, és ez minden egyes albumra igaz, hogyha elválasztjuk őket, hogy class egyenlő album, class egyenlő album, class egyenlő album, tehát itt ezek a HTML elemek úgy azonosíthatóak, hogy a class egyenlő albumon belül vannak, és ebben az lesz a gyönyörű, hogy itt semmi más nincsen a class egyenlő album kategórián belül, tehát amik itt már nem ebben a tartalmi részben vannak, azoknak más a class-szük, úgyhogy ezzel gyönyörűen be tudom azonosítani, hogy ezt a boxot a class egyenlő albummal szedem le. És pontosan ezt fogom csinálni, tehát itt az albums változóba lementem, ugyanazt csináljuk, mint a Mici Mackós Wikipédiás cikknél, hogy a find all-lal megkeresem az összes div elemet, aminél ez a class egyenlő album érvényesül, és akkor az albums az mutatom először, az ugye megint egy lista lesz, amiben egyesével összegyűjtöm ezeket a HTML tartalmakat, és mutatom ennek a listának az első elemét, tehát ez konkrétan az első album, és rajta az összes zene, és itt szépen benne van minden, ami nekem kell, az album címe, az évszám, a számoknak a címe, sőt a számokhoz a link is, szóval ezen majd itt tovább tudjuk küldeni a web scraping algoritmusunkat, de először ezt szét kéne szedni egy pandas dataframe-be, nem csak ennél az egynél, tehát az albums nullás elemnél, hanem az összesnél. Tehát itt az következő albumokról az összes szám hasonló struktúrában. Ehhez írtam egy for loopot. Ez a for loop, ez már egy kicsit ugye trükkösebb, mint a Mici Mackós, tehát mondtam, hogy így mindig bonyolódnak a dolgok, de lényegében azt csináljuk, hogy amikor mondjuk van ez az egy album elemünk, akkor először is megkeressük, hogy mi az albumnak a címe. Ha ez megvan, akkor ezt elmentjük a header elembe, ugye ezt H2-ként azonosítottuk, és ebből az elemből még ki tudjuk szedni ezzel a research nevű kis függvénnyel az évszámot magát. Hát ezt ChatGPT-vel írattam, de itt a lényeg az, hogy egy négyjegyű számot keres ezen az elemen belül, és jellemzően ez, ha megvan, ez csak az évszám tud lenni. Ez is, ha megvan, akkor örülünk, ha nincs meg, akkor folytatódik a for loopunk, és akkor itt még amit megkeresünk, az ugye ez a links egyen album.find all, ez megint csak az adott csoporton belül eljátszuk ugyanezt a trükköt, amit már a honlapon belül is eljátszottunk, hogy megkeressük az összes olyan elemet, ami ebben az A típusú HTML taggel van megjelölve, tehát ezek az elemek, ugye ezek lesznek a dalok, és ha ez megvan, akkor őket, itt most mutatok egy példát, hogy mi van a linksben, csak hogy értsétek. Links, az így néz ki. Ezen újra végig rúpoltatjuk egy belső for loop-pal a scriptünket, és akkor azt mondjuk, hogy minden egyes linket szétszedünk még a link.text, mutatom itt mondjuk a nullás elem, az így néz ki. Ha vele azt megcsinálom, hogy azt mondom, hogy links.text, akkor megkapjuk maga a számcímet, amivel dolgozunk. Így, tehát ebből kiszedtük a links.text-tel itt magát a számcímet, ugyanígy meg tudjuk kapni .get.ref
.get /ref elemmel ezt a linket, én csak itt megmutatom egy különbözőben, hogy néz ez ki. Tehát ki tudjuk szedni ezt a részt, az előbb kiszedtük ezt a részt, és igazából itt még az egészet azt eltároljuk egy ilyen dictionary-be, és hát ugyanezt pörgetjük végig az összes albumra, és az albumon belül az összes linkre, és most ezt lefuttatom, aztán utána meg tudjátok nézegetni, hogy mit csinál ez a script, de a lényeg az, hogy az egészet lementem egy Metallica Lyrics DF-be, és akkor így meg lesznek nekünk szépen a számaink, hogy melyik évben jelent meg az a szám, és hogy mi a link az adott számhoz. Én most szerencsére a Metallica-nak egy évben nem jelent meg két albuma, ö, ha jól tudom, de hogy minden esetre ebből nem lesz kavarodás, hogy magát az albumnevet azt nem mentettük el, úgyhogy ezt hagytam is. Itt már annyit megcsináltam, hogy ugye amit mondtam, hogy egy szám az megjelent többször is, hogy egész egyszerűen már a duplikációkat kiszedtem ezzel a duplicate-szel, tehát hogyha egy szám megjelent több albumon is, akkor mindig csak az első megjelenést vettem. És akkor ezzel már megvan egy Pandas Dataframe-ben a teljes Metallica diszkográfia, ha úgy tetszik, és akkor a következő lépésünk az az lesz, és ez sok webscraping projektben előfordul, hogy összegyűjtöttük egy nagy Pandas Data Frame-be az összes elemünket, és minden elem még tovább mutat egy következő linkre, ahol mindenféle egyéb információk találhatóak. Hát képzeljétek el, hogy mondjuk ez egy webshop, ide összegyűjtöttük az adott termékeket, mondjuk azt, hogy az adott termék az melyik kategóriában van, és akkor ráadásul itt még a termékhez kapunk egy URL-t, ahonnan meg leszedhetjük a terméknek az egyéb jellemzőit. Tehát ez azért sokszor előfordul, hogy sokszor kell végigmennünk, tehát hogy nem csak egyetlen webscraping lesz, hanem hogy sokszor így ilyen a webscraping által megszerzett információra ráeresztünk még egy webscrapinget, és így végigmegyünk az egyes dolgokon, de hát ez így működik. A, itt nézem, volt egy elgépelésem, hogy ide nem kell, itt aki éles szem, az kiszúrta, hogy itt egy dupla párjál van. Valószínűleg nem zavarta meg az algoritmust, de nekem most az szememet egy kicsit megzavarta. Nem sikerült kiszedni a dupla párjelet. Az, hogy lehet. Mindegy, minden esetre azt majd valahogy kiszedjük, de hogy az a lényeg, hogy enélkül is működik, vagy ezzel együtt is működik a scrapelés. Itt mondom, itt valamit én írtam félre, azt most így hirtelen élőben nem fogom tudni megfejteni, de valószínűleg csak valami apróság. Na, szóval megvan a teljes Metallica diszkográfia. Mit kezdjünk ezzel az információval? Bocsánat, itt rossz helyre kattintottam, tehát itt vannak a Metallica Lyrics DF-ben a számok. Hát természetesen menjünk tovább, és akkor azt fogjuk csinálni, hogy egész egyszerűen végig loopolunk újra ezen a Metallica Lyrics.df-en, és egyesével minden egyes linkről kiszedjük a, a dalszöveget, majd azt betároljuk ebbe a DF-be, még ebbe a Pandas Data Frame-be. Mm. Itt is lesz egy kis trükk, nem annyira durva, inkább csak azért mutatom meg, azért hangsúlyozom ezt, hogy lássátok, hogy amikor mondjuk a Wikipédiát scrapeljük, akkor minden, mint a nagykönyvben úgy van, úgy működik, meg minden hibátlanul működik. Amikor már valami kevésbé ilyen sablon projektet scrapelünk, vagy egyel egyedi oldalt, akkor mindig lesz egy kis csavar a dologban, de mindig meg lehet oldani a dolgokat. Egyébként itt a Beautiful Soup könyvtár, az nagyon szépen fel van tanítva a ChatGPT-nek, szóval, hogyha az ember így elakad a dolgokkal, akkor nagyon jó ötleteket tud kitalálni a ChatGPT, meg nagyon szép kódokat tud írni hozzá, tehát nem is kell feltétlenül magunktól megszülni ezeket a dolgokat. Beadjuk a ChatGPT-nek a HTML kódot, vagy a SOUP elemben levő dolgokat, és akkor megkérjük, hogy szedje ki az adott elemeket. Annyival vigyázni kell, meg azért annyira nem ChatGPT barát egy ilyen projekt, hogy általában olyan, ha a honlap nagyon hosszú, akkor nem fér bele egyszerűen a ChatGPT kontextusába az a sok információ, úgyhogy ügyesen kell mondjuk mintát mutatni neki belőle, meg egy kicsit iterálgatni kell vele.
Na de jelen esetben itt most akkor átkattintok megint egy számra. Így néz ki egy szám, és az a titok, meg az a trükk itt, hogy a magát a számunkat azt úgy tudjuk azonosítani, hogy minden egyes ilyen, ö, mutatom mondjuk a kettes számot, ez a The Four Horsemen, ez itt maga a linken is látszik, hogy ez ugyanaz az album maga a HTML oldal, tehát hogy ez mind a Kill 'Em All nevű albumnak az oldalán van, viszont akár melyik számra kattintok, a link az egy kicsit megváltozik, ez a kettős kereszt kettő, hogyha a harmadik számra kattintok, akkor kettős kereszt három, tehát jelen esetben a számokat nagyon szépen elválasztja, ez az úgynevezett ilyen encoding, azaz, hogy le vannak horgonyozva maguk a számok is, ezek a kettős kereszt négy, kettős kereszt öt, ezt mondjuk átírom ötösre, akkor ugye oda megy a következő számra, megoldások, és ezt fel tudom használni ahhoz, hogy lényegében azt csinálom, hogy két enkor között, tehát két ilyen ö, link között fogom scrapelni a dalszöveget, és lényegében ezt kódoltam itt le, ugye megint azt csinálom, amit az előbb, megadom az URL-emet, ezt most már nem kézzel írom be, hanem az adott Pandas Data Frame-ből hivatkozom be, ahogy így végig scrapelek rajta, szét is tudom választani, hogy legyen külön a link, és külön ez az Anchor, tehát ez a kettős keres 10 elem jelen esetben, vagy a kettős keres 9, és akkor elindítom a scrapelést, és megadok neki egy start anchort, tehát hogy mivel indulok, ez egyébként az adott elememnek az anchor értéke lesz, és megadok egy ilyen anchort, tehát amivel zárul az adott dalszöveg, ez ugye akkor lesz, amikor a következő anchorhoz elérek, ez anchor plusz egy, tehát azt csinálom, hogy egy dalszöveg, mondjuk ez a Seek and Destroy dalszöveg ebben a Pandas dataframe-ben, ez onnantól van, ahol ez a killemall.html 9 kezdődik, és odáig tart, amíg el nem kezdődik ugye a következő szám, ami ez a killemall HTML 2-es kereszt 10-es ankor. Mm, baromi egyszerű a logika. Annyi trükk van még, hogy egyébként az oldal végén, tehát ezzel a logikával, ha így mennék, akkor a végtelenségig tudnám scrapelni a szövegeket. Itt még megadtam egy ilyen end page, tehát hogy hol legyen vége az egész scrapelésnek az adott oldalon, és akkor itt az oldalon van egy ilyen utolsó elem, minden egyes oldalon, szerencsére, hogy itt van egy ilyen külön köszönet rész, és akkor ezt úgy hivatkozom be, hogy ennek a külön köszönetnek az a class-e az oldalon belül, hogy thanks, vagy valami thank you, és hogyha ezt elérem a scrapeléssel, akkor véget ér a scrapelés. És akkor innentől, hogy ezek megvannak a startpont, a zárópont, igazából csak annyit csinál, hogy fogja és végig iterál a szövegen, a az adott start enkor ponttól kezdve a, a kis scriptecském, és akkor azt mondja, hogy addig iterál, amíg el nem éri ezt az end enkort, vagy el nem éri ezt az end page elemet, amúgy meg vége lesz. És akkor minden egyes ilyen dalt sorról sorra fog lementeni, tehát itt minden egyes sort megjelenít, és az egészet az bedobja megint egy ilyen, először egy lyrics listbe, aztán a lyrics listet pedig bedobja az eredeti data frame-en be. Ez az egyetlen ilyen időigényesebb elem egyébként magában a scrapelésben, mert hogy itt ugye minden egyes linket meghívogat, amúgy 3 másodpercig tart egy scrapelés, de mivel 180 szám van, 187 pontosabban a listámban, ezért az 187 x 3 másodperc, az már ilyen webinár mennyiségben az hosszú lenne, úgyhogy ezt most így előre megcsináltam, de amikor megkapjátok a kódot és újra futtatjátok ezt, akkor fogjátok látni, hogy igazából itt, ha 5-10 perc alatt is, de végig megy, így néz ki a data frame-ünk. Tehát megint megvan a song, year, URL, és akkor a teljes szöveg ide behányva. Hát lehet, hogy nem ez a legelegánsabb, de a célnak megfelel ide a Pandas data frame-ünkbe. És akkor az adat, amivel dolgozni akarunk, a scrapelt adat, ezzel már meg is van, jöhet a hub a tortára, ami pedig az lesz,
hogy OpenAI-jal kielemeztetjük ezt a Pandas data frame-et. Egy kicsit azért itt még beletúrok, tehát hogy itt látjátok, hogy minden egyes dalra megvan a dalszövegünk. Itt a peren, akinek ez így nem ismerős, az igazából csak azt jelenti, hogy új sor van ott. Ez egy ilyen univerzális számítógépes jelölés az új sorra. Data Science-ben is, de HTML kódban is, ha jól tudom, így szokták jelölni, úgyhogy itt, amit itt láttok, az csak annyi, hogy a Pandas Data Frame-ben nem tudnak sortörések lenni, és ezért ilyen perennel jelöli magának a Pandas, hogy ott amúgy új sor indul. Ezt a ChatGPT is érteni fogja, és igazából itt azt csinálom majd, hogy fogom, és egy az egyben ezt az egész Pandas data frame-et én leküldöm a ChatGPT-nek, és megkérem, hogy menjen végig a sorokon, menjen végig a dalszövegeken, és csináljon nekem egy ilyen sentiment analízist, egy érzelmi elemzést. Itt egyébként több út is lenne, tehát, hogy itt majd fogjátok látni, hogy az a nehézsége ennek, hogyha egy ekkora data frame-et küldök neki, akkor ott ő már önmagában az összes, tehát hogy olyan, mintha egy kicsit elveszteni a kontextust. Ö, Hoppá, itt bennmaradt valami csúnyaság. Mindegy, ez majd ez belefér. Hát saját projektben amúgy kezelni kéne, de most jelen esetben ilyen 187 sornál én azt csinálnám, hogy ezt a csúnyaságot, ezt fognám, és az utolsó cellát kidobnám az elemzésből, de ezt most hagyjuk, hanem mit is kezdtem mondani? Igen, igen, ja, hogy tehát, hogy itt talán az a hátránya annak, hogyha egy ekkora dataframe-et leküldünk az OpenAI-nak API-n keresztül, akkor már azért ekkora kontextust úgy tűnik nekem az elemzésben, hogy nem tud annyira ügyesen kezelni, ezért én azt csinálnám, hogy ha végtelen időnk lenne, csak az most szintén nagyon lassú lenne, hogy for loop-pal egyesével küldeném be a sorokat, csak ott ugye meg az lesz a probléma, amit az elején néztünk, hogy ott nem fog emlékezni arra, hogy mit küldtünk előző számként, tehát hogyha amikor a 186-os sort elemzi, akkor nem fogja tudni, hogy a 185-ös sorban ő mit mondott, ami meg ugye azért probléma, mert hogy minden relatív, tehát ha azt mondjuk, hogy ez a szám, ez mondjuk egy 10-es értékű szentimentet kap, akkor ahhoz képest lehet ez 20-as. Szóval, hogy itt valami olyasmi megoldást érdemes csinálni, amit én nem csináltam végig ebben a demóban, mert így is hosszú lett, hogy valószínűleg érdemes egyben leküldeni az összes leszkrépelt adatot, jelen esetben az összes számot, ott megkérni a ChatGPT-t, vagy hát az OpenAI-t, meg az OpenAI API-t, hogy csináljon valami általános elemzést erre a datasetre, azzal megadni az elemzésnek a kereteit, hogy mondjuk mi a legnegatívabb szám, legpozitívabb szám, és mindig ezeket a kontextusokat így jobban összetömörítve már elküldeni az OpenAI-nak egy újabb körben, hogy itt van a 186-os sor, ez a szövege, egyébként a legnegatívabb szám az a 10-es sorban volt, és annak ez volt a szövege, a legpozitívabb a 42-es sorban volt ez a szövege, ehhez a kettő szélső értékhez képest hol van a 186-os sor, azt már úgy szerintem az már egy elég objektív, meg egy ügyes ilyen kontextusba helyezett elemzés lehet. Na, ezt most nem csináltam meg, csak kvázi az első lépését, hogy odaadtam neki a nagy dataframe-et. Ez már igazából innen már nem Python kódolás van, hanem prompt engineering. Uh, Itt lényegében írtam neki egy promptot, ami így szól, hogy I show you a pandas data frame, inkább magyarra fordítom, tehát mutatok neked egy pandas data frame-et, ebben benne van az összes Metallica szám, dalszöveg, cím, dátum, ez alapján, a DF alapján csinálj nekem egy sentiment analízist, minden egyes számra benne, a nagyon negatív számok -100 értéket kapnak, a nagyon pozitívok 100-at, és add vissza nekem ugyanezt a DF-et, tehát ugyanezt a dataframe-et CSV formátumban, ö, pontos veszővel elválasztva. Ez egyébként azért kell, zárójelben mondom, mert Pandas dataframe-et, tehát ő szöveges választ fog visszaküldeni, Pandas dataframe-et nem tud szépen visszaküldeni, ezért én ilyen CSV formátumot kérek.
Mutatok neki egy mintát, hogy kb. Hogy nézzen ki a CSV fájlom, egy headerrel, meg egy sornyi értékkel, és akkor írom neki, hogy más ne is küldjön vissza. És akkor mutatom, hogy itt van az original data frame-em, ez a prompt vége, és maga, hoppá, maga az üzenet, az pedig úgy fog kinézni, hogy ezt a promptot, meg magát a data frame-emet, ez a Metallica Songs, ezt a kettőt összetúrom, és akkor innentől meg egy az egyben ugyanaz, amit itt mutattam már az elején az OpenAI hívogatásnál, hogy ezt leküldöm neki. Itt fog azért gondolkodni, mert sok adatot küldtem neki, de nem annyit, mint hogyha egyesével küldeném neki. És akkor itt megint kiszedem a nyers szöveget, majd amit visszaküld, ezt visszaalakítom egy pandas data frame-mé, és akkor meg lesz ez a DF Songs nevű megoldásunk. Na, gondolkodjon a kis robotunk. Na, közben köszi, hogy ennyien itt vagytok, még látom 92-en, 93-an itt vagytok ezen a szép estén. Kint túl meleg van, fogadni mernék. Na, le is futott, azért egy jó egy percet gondolkozott rajta. Ugye ez a raw text, ez egy az egyben ugyanaz, amit az előbb is mutattam, azért megmutatom, hogy mit küld vissza. Itt, hát ugye nem a legszebb formátum, és azért itt az elején még egy kicsit tisztítgatnom kell, mert hogy amit ő szöveget leküld, az ott ugyanilyen peren, tehát ő egyszerűen nem tud máshogy szöveget küldeni, csak ebben a csúnya formátumban egy az egyben nyers szöveges választ tud küldeni. Az OpenAI nekünk itt megjelennek ezek a sortörések, ezt ha most kiprintelem, egyel szebb lesz, de még mindig nem használható. Tehát, hogy itt valóban itt van a CSV, de mondjuk ez a plain text, ezt ő mindig beleteszi, tehát akármit kérek, ő ezt visszaküldi nekem, meg a végére is szokott küldeni valami butaságot, ezt a három apostróf-szerű jelet. Tehát erre még rá kellett teresztenem egy ilyen clean textet, ami szépen szétszedi, nekem meg leszedi ezeket a fölösleges elemeket, de ha ez megvan, akkor most már valóban itt egy data frame-ben megjelennek az értékeim. Na, most pont elrontotta csúnya kis ChatGPT, mert elfelejtett nekem headert küldeni. Újra futtatom. Akkor reméljük másodjára jól megcsinálja. Közben hozzáteszem, hogy külön érdekessége a, az OpenAI-nak, hogy ugye itt azért izgik ezek az elemzések, mert ez azért, ugye mondtam, hogy a nagy nyelvi modell olyan elemzéseket tud megcsinálni, amit mi Pythonban nem tudunk, de egyértelmű hátránya, hogy azért ha az ember ötször lefuttatja ezt az elemzést, akkor azért sosem mindig ugyanazt az eredményt kapja. Ha kellően sok adatot beküldünk neki, akkor természetesen azért elég hasonló megoldásokat küld, de hogy mondjuk, na, most már megcsinálta legalább szépen a headert, de hogy azért tudnak eltérések lenni. Itt egyébként megcsinálta a sentiment értékeket, ugye itt az elején nagyon pozitívnak tartja a számokat, aztán itt menet közben azért vannak mélypontok, tehát van egy -90-es szentimentű, -100-as szentimentű, most mindenféle további bonyolítás nélkül én egyszerűen csak rádobok egy pandászos matplotlib-es plotot, és igazából azt fogom megnézni, hogy évente gruppolva ezek az eredmények milyen átlagot hoznak ki, és akkor ebből legalább látok valami trendet, hogy az első album az elég pozitív volt, utána nem mentünk elég negatívba, mostanában, meg utána azért így valamit volt a 2000-es évek elején, de hogy úgy azért általában már nincsenek akkora kilengések, tehát átlagosan ilyen semleges szentimentű albumok jönnek ki. És akkor, hát itt csak annyit megcsináltam, csak hogy egyel szebb legyen maga a chart, tehát hogy itt még lehet játszani, ezt full ChatGPT-vel irattam, tehát ez, aki szeretne szebb chartokat, az beszélgessen a ChatGPT-vel, szerintem nincs már ember, aki magától ír ilyen matplotlib, meg seabornos kódokat, de hogy igen, de hogy érdemes egy kicsit a csártokkal játszani, és akkor itt még két dolgot
csináltam meg. Lényegében tényleg teljesen innentől csereszabatos a kód, hogy kicseréltem azt, hogy számolja meg azt, hogy hány káromkodás van a számban, hogy ott van-e valami érezhető különbség, ugye abból is tudunk egy átlagot kérni. Itt átlagosan évente hány káromkodás van per szám, illetve, bocsánat, per szám, per album szerintem. Hoppá, igen, mégiscsak le kell futtatnom ahhoz, hogy ezt meg tudjam mutatni nektek. Lefuttatom. A lényeg az, hogy csak ezen is gondolkozni fog egy percet, hogy itt most leküldöm neki ugyanezt a dataframe-et, és itt most azt kérem, hogy ne sentiment elemzést csináljon, hanem hogy számolja meg, hogy hány káromkodás van az adott számban, de ugyanazt kérem tőle, hogy ugyanaz legyen a táblaformátum, ugyanaz legyen lényegében minden, ugyanúgy tisztítom ki az adatokat. Annyit csináltam itt, hogy évente összegruppoltam a számokat, és vettem az átlagát Aha, igen, átlagos, amúgy én most már tudom, hogy mit kellett volna mutatni a chatnak, hogy számonkénti átlagos káromkodás per év. Azt fogja megmutatni ez az elemzés, és akkor ezt fogjuk kiplottolni. És akkor itt, ami látszik, hogy eleinte ilyen 15 körül volt, aztán kicsit megszelidültek, ezt mondjuk nehezen hiszem el, tehát itt valószínűleg a ChatGPT nézetben valamit érdemes lenne újra futtatni. Egy nullás káromkodás, ez szerintem Metallicánál album szinten esélytelen. Minden esetre igen, meg még egyet megcsináltam, ezt viszont tényleg nem futtatom le, csak megmutattam az eredményt, hogy ne ezzel menjen az idő, mert így is 4 perccel túlcsúsztunk, hogy még azt is mondtam neki, és akkor itt is látszik azért a GPT-nek az előnye, hátránya, hogy hozzon létre 6 ilyen érzelmi kategóriát, amit hozzá tud rendelni a számokhoz, és rendelje is hozzá ezekhez a számokhoz, és akkor ez alapján kategorizáljuk a számokat, hogy ezek milyen érzelmet jelenítenek meg. Hát ugye ahhoz képest, hogy írtam neki, hogy 6 érzelmi kategória legyen, pontosan 6 érzelmi kategória legyen, ő sikeresen 4 érzelmi kategóriát hozott létre. Ez az energetic, agresszív, instrumentál, azok a számok, amikben nincs szöveg, meg a melankólikus. És akkor itt megint csináltam egy ilyen kis adatátalakítás, adatformázást, ez megint csak már nem megyek végig rajta, mert ez nem a témája a mai webináriumnak. Az a lényeg, hogy itt is megcsináltam a kis adatvizualizációmat, és akkor itt meg valami ilyesmi jött ki, hogy az első albumon nem nagyon voltak melankolikus számok, kicsit talán ami látszik is, hogy az agresszív számoknak a száma az csökkent, vagy aránya csökkent így az évek során, és hát a melankólikus az azért erőteljesen uralja a terepet, tehát néha bejön egy ilyen kis erősebb instrumentális szakasz. Itt egyébként ezt most nem vizsgáltam meg, de itt 98-99 körül fixen volt valami a Metallicával, mert amikor többször futtattam több csártot, amik ide nem kerültek be, ott mindenhol volt egy ilyen szakadás. Azt hiszem, az egy egyszámos albumuk volt, aztán lehet, hogy ott volt egy szélső érték. Na, de a végére értünk a dolognak. Tehát itt a lényeg megint csak tényleg az, hogy webscrapeltünk, abban volt néhány trükk, utána a leszcrapelt adatainkat beküldtük az OpenAI API-nak, abban is volt egy-kettő kis apróság, amire figyelni kell, főleg ott a kontextus, meg hogy kérdezünk, azokra kell ügyelni, de hogy összességében ilyen viszonylag belátható időn belül megszületett egy olyan elemzés, egy olyan weben elérhető szövegből, amiben azért tudnak érdekességek lenni. Mm. Data36.com per webinár, itt tudtok kérdezni, mert amúgy jönnek be a kérdések, de előtte mutatok néhány ötletet, hogy mire lehet ezt használni. Tehát tényleg, ahogy mondtam, elég csereszabatos a kód, simán tudjátok másra is használni. Azért nem mondom, hogy copy-paste-tel, de hogy kis javításokkal, meg kis módosításokkal, meg nyilván ChatGPT-vel konzultálva jókat lehet ebből kihozni. Néhány ötlet, hogy mire lehet ezt használni.
A visszajelzések elemzésére, tehát, hogy például akármilyen ilyen értékelés szállás oldalakon, étterem oldalakon, ott egy ilyen elemzést, meg, vagy akár egy trendet, vagy akár visszatérő dolgokat, visszatérő fontos infókat kiemelni visszajelzésekből, hogy mi a probléma egy szálláson, mi a jó egy szálláson, mi a probléma egy étteremben, mi a jó egy étteremben. Klasszik webscraping plusz AI-s elemzéses projekt. Fórumon kommenteket, az is ugyanez. Jó, kíváncsi lennék, hogy mondjuk a kiszámoló fórumon, hogyha csinálnánk egy sentiment analízist a kommentekről, akkor ott mi jön neki. Hírportálok elfogultsága, én ezzel a témával már 2012-3-ban is foglalkoztam, most sajnos nem, de mondjuk most azért talán nem is akkora a kérdés, hogy melyik hírportál melyik irányba elfogult. De ettől függetlenül érdekes lehet, hogy mennyire. Tehát, hogy ez is egy tök jó dolog lehet, hogy leszkrépelni néhány hírt, és megnézni, hogy mennyire elfogult a szövegezés alapján egy-egy újságcikk, meg akár egy teljes hírportál, és én átlagot csinálni. Filmkritikák elemzése, tehát itt is ugyanúgy megnézni akár egy érzelmi elemzést filmkritikákról, szentimentanalízist, vagy akár különböző stílusokra rávirágítani, vakfoltokat megtalálni egyes elemzéseknél, álláshirdetéseknél ugyanezt meg lehet csinálni, tehát az is egy tök jó projekt, és egyébként ezt van pár ismerősöm, aki csinálta is, hogy megnézni, hogy akkor mennyire reális az álláshirdetésben levő elvárások, és arra csinálni valamilyen elemzést AI-jal, meg webscrapinggel. Árelemzés, ugye ez, amit a Whiskey Returns-ös projektemnél csináltam, ott nem is nagyon volt benne AI, csak egyszerű webscrapinges projekt, vagy ugye, ami most nemrég volt, az is egy jópofa kis projekt volt, ez a hol a vonat.hu, vagy valami ilyesmi volt a címe, hogy ott is amúgy sima webscrapinges eszközökkel hozták le, vagy jelenítették meg, hogy hol vannak a vonatok, meg hogy késnek-e vagy sem. És egyébként még ez néhány évvel ezelőtt volt, egy akadémia résztvevő, Junior Data Scientist Akadémia résztvevő, meg később Data Science Club tag, ő csinált egy olyan projektet, hogy prediktálta, hogy melyik vonat fog késni valószínűleg, a múltbeli adatok alapján az is egy webscrapinges projekt volt. Úgyhogy sok-sok ötlet van, és én arra invitállak titeket, hogy gyertek és vegyetek részt a Data Science Klubon, a nyári Data Science kihívásban, ahol lényegében ennyi a kiírás, meg ennyi a feladat, hogy keressetek egy webscrapinges projektet, az alapján, amit most láttatok, az ötletekből kiindulva, vagy akár teljesen saját ötlet alapján, csináljatok hozzá AI-jal valamilyen olyan elemzést, amit egyébként kifejezetten egy nagy nyelvi modell tud, és küldjétek be a megoldásotokat. Mm, direkt nincsen lekorlátozva a feladat, csak ennyi, hogy webscraping legyen benne, AI legyen benne, és ezen kívül jöjjön ki belőle valami egyszerű és jó kis megoldás, hogy mindenki a saját kis kreativitását meg azt tudja beletenni, ami érdekli. Most indul a Data Science kihívás, a részleteket azokat egyébként holnap ki fogom küldeni a Data Science Klubban, és augusztus 31-ig várom a beküldéseket. A nevezés az úgy fog kinézni, hogy szintén holnap a Data Science Klubban megosztok egy formot, egész nyáron lehet nevezni a formnak a kitöltésével, és a beadásnak ugye szintén Data Science Klubon belül lesz, tehát fixen aki ebben részt akar venni, annak Data Science Klub tagnak kell lennie, legalábbis augusztus 31-ig. Itt majd annyi lesz a kérés, hogy GitHubra tegyétek fel a kódot, meg egy rövid kis prezentációt, ennek is a részletei le lesznek írva a klubon belül, és azt küldjétek be, és aki ezt megcsinálja, az annak leadottnak tekintem a feladatát, és akkor miket lehet ezzel nyerni? Garantált nyeremény az az, hogy mindenki kap egy szép kis certifikátot arról, hogy teljesítette ezt a nyári Data Science kihívást, mármint nyilván az, aki leadta meg a szükséges minőségű anyagot adta le, tehát kódot, prezentációt, ezt majd leírom a klubban. Kap tőlem egy rövid írásos visszajelzést, azt nem ígérem, hogy azt megcsinálom, amit a tavalyi Data Science kihívásnál, hogy mindenkinek videós visszajelzést adok, mert most már azért sokkal többen lettünk a klubban, és azért egy ilyen 100 beküldésre számítok, de de hogy minden esetre mindenki, aki beküldi, valamit vissza fogok rá jelezni,
a kódra is, a projektre is, tehát hogy senkit nem hagyok ilyen szempontból szó nélkül. A legjobb anyag, ami alatt azt értem, hogy vagy a legjobban kidolgozott, vagy a legkreatívabb, vagy a legötletesebb, vagy a leghasznosabb anyag, ami beérkezik, azt, hát ezt én fogom eldönteni szubjektíven, úgyhogy ez nem olyan kidolgozott pontozási rendszer, mint a Data Science versenyeinknél, ez idézőjelben csak egy nyári kihívás, de hogy a legjobb anyag az fog tőlem kapni egy Keychron K3 Pro billentyűzetet, amit nekem személy szerint, én ezt a billentyűzetet használom, és nagyon-nagyon szerettem, ez egy Bluetooth-os billentyűzet, úgyhogy gondoltam, ennek mindenki örülne. Ezt a legjobb anyag kapja, illetve mindenki, aki időben leadja, köztük kisorsolok kétszer két könyvet, tehát mindkettőt megkapja az, akit kisorsolok. Az egyik a Cápa törvények Erdősi Gellértől nyomtatott, tehát a print formátumban, a másik meg a megragadt könyv, ami azért egy különleges dolog, mert ezt már a boltban nem lehet kapni, ez ilyen storytellingről szól, és nagyon releváns adatos embereknek. Ezt már nem lehet a boltban kapni, ebből megvettem, meg amikor 25 példány maradt belőle, megvettem az összeset, úgyhogy csak nálam vannak otthon a szekrényben ezek a könyvek, viszont én szívesen elküldöm, most már szerintem csak 5-6 darab van nálam, de ebből kettőt mindenképpen elküldök két embernek, akik augusztus 30-ig beküldik, és kisorsolom őket. Na, úgyhogy ennyit a nyári Data Science kihívásról. A kérdések továbbra is jöhetnek data36.com per webinár, ugye a YouTube videó alatt is megvan a link, és hamarosan el is kezdem megválaszolni a kérdéseket, viszont akkor, ahogy ígértem, ebben a pillanatban megnyílik újra a kedvezményes csatlakozási lehetőség a Data Science Clubhoz. Ez rövid időre szokott nyitva lenni, most is csak 5-6 napra lesz nyitva ez a lehetőség, vagy 5-6 napig él ez a link. Július 8, 16:00-kor veszem le a linket, tehát addig tudjátok használni, és bárki, aki addig regisztrál, az egy 1990 forintos 14 napos próbaidőszakot kap, tehát 2000 forintért, ebben már az áfa benne van, vagy hát bocsánat, legyünk pontosak, 1990 forintért 14 napra ki tudjátok próbálni a Data Science Clubot. Mindenkire igaz, aki korábban tag volt, tehát most ezt, aki már tag volt és kipróbálta korábban, annak most újra van ez a lehetőség, tehát újra fel tudjátok használni. Töröltem minden ilyen korábbi regisztrációt az adatbázisból, tehát bárki tud újra regisztrálni a régi e-mail címével is, tehát ez 14 napra 1990 forintért ki lehet próbálni. Utána, aki marad a klubban, annak 9990 forint per hóra vált a normál tagdíja. Itt a link, tehát dataclub.hu per 14, meg egy QR kód, és akkor, hogy mi van a Data Science Clubban, ezt mindjárt megmutatom részletesebben is. Mm, de lényegében három lábon áll a Data Science Club. Az egyik, ez a legalsó, hogy segítünk Data Science portfóliót építeni, például olyan projektekkel, mint a nyári Data Science kihívásunk, de hogy már lement 4 ilyen projekt, és bármelyiket, ami szimpatikus, be tudtok nevezni. Ezek egyedi, máshol nem látott real-life problémákat felvonultató Data Science projektek, nagyon jó kis portfóliót lehet belőle építeni. Van kapcsolatépítési funkció, tudtok a többi klubtaggal, illetve a klubban előadó szenyorokkal is networkölni. Erről is mondok mindjárt néhány dolgot, illetve régi a slide, ezt a részét elfelejtettem javítani, de hogy senior data scientistektől is lehet tanulni a klubban, most már 35 előadás felvétel van fent, és ez minden hónapban bővül egyel. Amit még megkaptok ajándékként emellé, és azért ajándék, mert ez akkor is megtarthatjátok mind a három ajándékot, hogyha amúgy csak a próbaidőszakra jöttök és lemondjátok, vagy akármikor, hogyha lemondjátok a klubtagságot, ez a tietek marad. Ez három dolog. A Cápa törvények e-könyv, amit Erdősi Gellért barátom írt, ugye ennek a print formátuma ki is lesz sorsolva, de e-könyvként mindenki megkapja, aki csatlakozik a klubhoz. Az üzleti haszon az adatok mélyen legendás Data Science-el foglalkozó magyar könyv, szerintem alapmű, ezt is e-könyv formátumban kapjátok, illetve a Data Source nevű online kurzusom, ez a három dolog, ez ilyen 40-50 ezer forint értékben mozog a piaci árát tekintve, de ugye még egyszer,
szerintem szinte ez no-brainerré teszi már önmagában az ajánlatot, hogy 14 napra próbaidőszakban 1990 forintért tudtok csatlakozni, és akkor ezt a három ajándékot megkapjátok, meg amúgy az összes funkciót, amit csak tudtok, ki tudtok maxolni a klubból ebből a 14 napban, de hát nyilván egyébként itt nekem az a célom, meg én úgy gondolom, hogy próbálok annyira értékes dolgot adni itt a klubban, hogy a 14 nap után rájöjjetek, hogy igazából klubtagok szeretnétek maradni. Ebben az esetben ugye a normál tagdíj 10 000 forint per hó, de még azzal is annyi dolog van a klubban, meg folyamatosan bővül, hogy szerintem bőven-bőven megéri. Röviden itt az előadásokról a klubban, ugye itt már 35 anyag került föl, tényleg hazánk legjobb senior data scientistjei, illetve data science szakértői adnak elő. Most már el se kezdem általában sorolni, hogy milyen témák jönnek föl, mert hogy szinte, hát nem azt mondom, hogy mindent lefettünk, de már a nagyobb témakörökből elég sok mindent kihasítottunk. Üzleti gondolkodás, kódolás, machine learning, statisztika, álláskeresés, adatok prezentálása, üzleti gondolkodás, nagyon sok minden benne van. LLM, AI, tehát hogy most már nagyon-nagyon sok dolog bekerült a klubba. Folyamatosan jönnek az új előadások, most novemberig meg vagyunk a tematikával, sőt már amúgy a decembert is majdnem leszerveztem, úgyhogy látjátok, hogy itt is azért próbálunk sokfajta témát behozni. Ezek nyilván élő előadások, és akkor utána bekerül a felvételük a klubba. Introvertált barát kapcsolatépítési lehetőségek, van egy taglistánk, ahol a legalapabb dolog, aki csatlakozik a klubhoz, akkor villámgyorsan be tud jelölni mindenkit LinkedIn-en, és már is van 50-60 új releváns data scientist ismerős a LinkedIn-en, ami ugye nagyon tudja emelni az embernek a LinkedIn profiljának a minőségét, meg azt, hogy mennyire találják meg a HR-esek. Van nyilván belső Slack fórumunk, szoktak lenni élő találkozóink, tehát nagyon jó kapcsolatépítési lehetőségek vannak. Szoktak klubtagok egymásnak előadni, ebben is segítünk, hobbi projektekről. Van egy úgynevezett random network projektünk, ahol így random havonta egyszer összekapcsoljuk azokat az embereket, akik így szeretnének megismerkedni egymással a klubban, e-mailben, és akkor segítünk a kapcsolatfelvételben. Itt csak egy villámgyors idézet az egyik klubtagtól, az egyik élő meetupról mondta ezt, hogy szerintem érezhetően más volt a dinamika, mint egy meetupon. Én ugye most voltam itt először, és most láttam élőben működni a közösséget. Rögtön volt pár arc, akit ismertem a Random Networkből, ami egyből gyűrűzött is továbbra azokra, akiket ők ismertek. Nekem most állt össze, hogy milyen kis ökoszisztéma lett ideépítve, és milyen sok kapcsolódási pontot raktál az emberek közé. Nem tudom, te hányszor hallottad az este során, de nekem többen is mondták, hogy hú, ez az első meetup, ahol emberekkel beszélgetek. Úgyhogy tényleg itt igyekszünk megadni az embereknek a lehetőséget, hogy egymással kapcsolódjanak. A Igen, és akkor ugye a gyakorlás, meg a portfólió építés, az pedig most a nyári Data Science kihívásunk van, de hogy szoktak lenni Data Science versenyeink, Vándor kupával, minden egyéb finomsággal, és hát itt is egy gyors visszajelzés egy résztvevőtől, aki pont a tavalyi nyári Data Science kihívásban volt, és szerintem ezért is érdemes nevezni. Ő ezt írta egy állásinterjúval kapcsolatban, hogy ezt követte elég hamar a második kör, 2 napra rá, ez már az utolsó volt az igazgatóval, ez sokkal nehezebb volt, mint az első kör. A nyári déta kihívás, a diversifikált portfólió elemzés, mint hobbi projekt adta magát, hogy bedobjam. Ennek eléggé nagy sikere lett, mind az első interjún, mind a másodikon is, szóval tényleg jó, hogy van az embernek hobbi projektje, és az is fontos szerintem, hogy több területről legyen egy-egy projekt, mert az adott céghez esetleg jobban értékelheti. Itt van egy kis elgépelés részéről, de nem akartam megmódosítani, amit írt. Szóval, hogy igen, neki is tökre bejött egyébként Hunor nevű klubtagunk, a landing oldalon fenn van egyébként névvel, fotóval is ez a visszajelzés. Szóval, hogy neki tökre bejött ez a nyári déta kihívás. Megcsinálta, állásinterjú mutatta, és egyébként meg is szerezte az állást. Úgyhogy érdemes beleugrani a nyári Data Science kihívásba, érdemes csatlakozni a klubhoz, és akkor még egyszer július 8-ig él ez a kedvezményes ajánlat az ajándékokkal, az összes elérhető funkcióval, 1990 forintért az első 14 napra ki lehet próbálni.
Ott a link, dataclub.hu/14, meg a QR kód, úgyhogy azt be tudjátok ütni, és akkor amivel viszont én tartozok nektek, az itt ez a felső Q&A linkre már bejött 9 kérdés, úgyhogy ezeket most elkezdem megválaszolgatni. Aki szeretné nézni a kérdéseket, azt mobilon meg tudja nyitni, én is így fogok tenni. Felmegyek a data36.com per webinár oldalra, és akkor nézzük a kérdéseket. Tényleg van nekem egy admin felületem is, ott meg be tudom állítani, hogy kiemelt legyen a kérdés. Nagyon jó. Na, első kérdésünk így szól, inkább kiteszem ezt magamnak képernyőre, de itt tényleg itt tudjátok mobilról is nézni, és akkor nem kell, tehát mindig látjátok itt kiemelve, hogy mi az adott kérdés. Az első kérdés kapott is egy upvote-ot, hogy mondjuk a promptnál, ahol azt mondod, hogy semmi más ne tegyen hozzá, a Nothing Else Matters ideillő poén lenne. Ez így van. Ez egy nagyon találó kis komment volt, köszönöm szépen. Csaba mondja, nem túl black box-e az LLM-re Business Sentiment Analysis, jó lenne tudni, jó lenne tudni valamennyire az üzleti logikát, hogy ellenőrizni lehessen. És akkor külön kérdés, hogy PDF-et scrapeltem-e már. Igen, eléggé black box tud lenni a Sentiment Analysis OpenAI-jal, vagy bármilyen LLM-mel. Ugye nem nagyon tudjuk, hogy mi alapján értékel. Itt most, amit mutattam, az nyilván egy kicsit olyan projekt volt, hogy egy órába beleférjünk, de a valóságban valószínűleg itt a prompton, meg a kontextus adáson nagyon sok múlik. Szóval, hogy valószínűleg én, ha végtelen időm lenne, akkor úgy csináltam volna ezt a projektet, hogy próbálok ChatGPT-vel először mindenféle ilyen oda-vissza küldözgetés, tehát hogy nem API-n keresztül, hanem ilyen copy-paste-elős módszerrel a ChatGPT-vel megbeszélni valamit, hogy mi legyen a módszertan, és ha kialakult egy módszertan, ami viszonylag bombabiztos, akkor azt belekódolni valahogy a promptomba. Tehát, hogy elég szépen meg kéne neki adni az LLM-nek, hogy mik a feladatok a sentiment analyzisnél, és milyen utasítások alapján dolgozom, mert ugye most csak beírtam neki, hogy -100 és 100 között sentiment analyzis csináljál, ott azért eléggé szabadjára volt engedve. De ha megvan adva neki, hogy mondjuk ezekre meg ezekre a szavakra figyelj, eh, ezek a szélső értékek, itt van néhány minta, akkor már sokkal precízebb lesz. De nyilván valamennyire black box, tehát hogy sose lesz olyan, mint egy klasszik ilyen Pythonos hardcódolt sentiment analysis, de hogy talán itt pont ez az előnye is, meg a hátránya is egyben. És másik kérdés ugyanebben a kérdésben Csabától, hogy PDF-et scrapeltél már. Én még nem, de több ismerősöm igen, tehát elvileg az is működik, ahhoz annyira, vagy hát nekem nincs tapasztalatom vele, de tudom, hogy lehetséges. Következő kérdés Anonymous-tól. Mint a whiskynél múltkor, illetve itt is a metalikás dolgoknál, ezeket régebben ismerkedtél meg, vagy mostanában jött veled szembe és tanultad meg, próbáltad ki? Ö, Ezt a metalikásot, ezt teljesen most csináltam, tehát ez csak így kíváncsi voltam, meg igazából itt ezt kifejezetten a nyári Data Science kihíváshoz kerestem ezt a feladatot, hogy valamit így tudjak mutatni. Nyilván én sokat foglalkoztam előtte webscrapinggel más projektekben, csak nem bonyolultat akartam most hozni, hanem valami egyszerű, könnyen érthetőt, és ugye ezért így is voltak benne bonyodalmak, úgyhogy itt jött ez a Metallica. A viszkis az már egy régi elem. Következő kérdés, szintén Anonymous-tól. Te, mint data scientist, mennyire vagy tisztában, hogy miről szól nagy vonalakban az EU-s AI Act? Érdemes képben lenni vele data scientistként? Nem annyira követtem most, őszintén szólva, az EU-s AI szabályozásokat. Egyébként tervezem, hogy követni kéne, azért úgy látom, hogy kezd benne konszenzus lenni, vagy úgy hallom, úgyhogy nem vagyok vele tisztában most még, de szerintem ilyen szeptember-október környékén biztos lesz belőle egy 1-2 órás
valami összefoglaló, akár publikusan a neten, az EU által elkészítve, vagy lehet, hogy akár itthon is megcsinálja valaki, és akkor azt megnézem, és képben leszünk. Nem hiszem, hogy olyan egetrengetően nagy dolgok lesznek benne, ami egy órás előadásnál többet ö, megérne, de annyira viszont érdemes tisztában lenni vele. Következő kérdés. A DataCamp oldal szerinted jó, esetleg az ott szerzett certification érnek valamit? Látom, van kifejezetten DR Skill Track, ahol 23 kurzus 11 projektből áll. DataCamp nem rossz oldal, egyébként ezt szoktam is javasolni azoknak, akik még teljesen nulláról indulnak a data science-el, hogy a Data Camp, aki nem ismeri, az egy ilyen klasszikus, ilyen írd be a böngészőbe a kódot, először csak egészítsd ki a kódot, ami a tutoriában van, vagy írját néhány változót benne, és akkor nézd, mi történik. Tök jó indulás, egy hátránya van, hogy nem annyira real life a felület, meg a projektek sem, amik ott vannak, úgyhogy így kicsit ki van szűrve belőle a real life probléma, meg ugye maga ez a böngészőbe kódolgatok sem annyira real life, szóval, hogy igen, a DataCamp az egy jó indulás, de hogy úgy láttam, hogy egy idő után kilapul a tanulási görbe. Certification kérnek-e valamit? Hát minden certification ér valamit, nyilván nem annyit, mint egy egyetemi diploma, de hát ez azt mutatja, hogy az azt mutatja csak, hogy képes voltál valamit elvégezni. Nyilván, ha ez egy nagy dolog, mint egy egyetemi képzés, akkor annak erős a hitelessége. Ha egy kisebb dolog, mint egy DataCamp online kurzus, akkor nyilván kisebb, de hát határozottan, tehát azért azt is erőfeszítés egy DataCamp-es mini kurzust végigcsinálni, úgyhogy biztos, hogy ér valamit a certifikát. Nem rossz a DataCamp indulásnak. Milyen tanácsot adnál, ha egy úgynevezett Aspect-Based Sentiment Analysis-t készítenék? Például az ügyfélszolgálat nagyon jó, de a csomagolás rossz. Ez összetett. Fú, ez kemény. Hát most ebben a projektben, ez még egyszer olvasom a kérdést, hogy milyen tanácsot adnál, ha egy úgynevezett Aspect-Based Sentiment Analysis-t készítenék? Például az ügyfélszolgálat nagyon jó, de a csomagolás rossz volt. Ez összetett már. Itt valószínűleg a promptoláson fog múlni a dolog. Ennyire nem ástam bele ebbe az AI-os sentiment analízisbe, de hát az egyetlen tanácsom az, hogy nagyon sokat kell kísérletezni, és ott igazából azt kell kiszűrni, meg azért én ilyen ChatGPT-vel oda-vissza először ilyen manuálisan megpróbálnám ezt lelevelezni, hogy valahogy egy olyan promptot kéne írni, ez egyébként úgy általában is igaz az egész nyári data science kihívásra, hogy ugye mondtam, hogy ha ötször lefuttatunk egy promptot, ami nincs jól megírva, akkor 5 különböző eredményt ad, tehát hogy azért nagyjából ugyanazokat az eredményeket adja ki a promptom, tehát annyira le kéne definiálni, valószínűleg ezzel kell játszani, és akkor igen, itt belejöhetnek a különböző aspektusok. De olyan tippem, hogy mi kerüljön a promptba, olyanom sajnos nincs, ahhoz nem értek ennyire még, de majd egyszer. Következő kérdés. A Súranó pálya hogy alakul a kedvezményes DS klub kipróbálásra és az ajándékkönyvek felé? Hát ezt ugye prezentáltam, meg itt van a képernyőn, úgyhogy nyugodtan lehet jönni, hogy az egyik hírlevelemre hivatkozott a kedves kérdező. Súranó pályánk az megjelenik itt a képernyőn, szóval tudtok regisztrálni kedvezményesen a Data Science klubba nyáron is gyakorolni, tanulni, és kielőzni a többieket, amíg ők nyaralgatnak a Balatonon. Vagy Horvátországba, ugye, mert most már az is ugyanannyiba kerül, mint a Balaton, állítólag. Következő kérdés. Próbaidőszak. 14 nap alatt be is küldöm a nyári kihívást, és utána nem újítom meg, akkor is benne lehetek a sorsolásban? Na, ez egy jó kérdés, ezért nem gondolkoztam. Hát alapból azt terveztem, hogy csak az aktív Data Science klub tagok lesznek benne a sorsolásban, de azt mondom, hogy ha valaki 14 nap alatt tényleg be is küldi az egész feladatot, akkor mondjuk azt, hogy a sorsolásban benne lehetsz, a legjobb feladatot viszont csak az aktív Data Science klub tagok közül fogom kiválasztani. Sőt, inkább azt mondom, hogy akik 14 nap alatt beküldik, az
az egy akkora effort, meg annyira tiszteletben tartom, hogy azoknak még felajánlok, akkor egy cápa törvények, meg egy mi ez megragadt könyvet, remélem van annyi, ott van, de ha nincs, akkor majd keresek helyette valami másikat. Szóval azt kisorsolom azoknak, akik 14 nap alatt beküldik, a maradék kettőt, amit megígértem, azt pedig a Data Science Club tagoknak fogom kisorsolni, meg a billentyűzetet is, tehát akik aktív tagok voltak nyáron, meg tehát az augusztus 31-es sorsolás pillanatában. Hány tagú jelenleg a Data Science Club? Ez kim van egyébként a weboldalon, én is onnan fogok most puskázni. Ö, Most jelen pillanatban 268 tagja van a Data Science Clubnak. Ha fölmész a dataclub.hu-ra, akkor ott szépen ki is írja, hogy hány tagja van a Data Science Clubnak. Azt írja, most 268 tagunk van, a 269. legyél te. Oks. Na, hát a végére értünk a kérdéseknek. Ha valakinek van még, akkor küldjetek nyugodtan. Gyorsan csekkolom telefonon is, hogy nem csak nem frissítettem-e be. Amúgy pedig akkor még egyszer itt a képen látható ajánlattal éljetek. Ha regisztráltok a klubba, akkor ott fogtok majd találni a nyári Data Science kihívásról még több infót. Ezt egyébként még nem tettem föl magába a Data Science klubba, tehát ha valaki klubtag, akkor most még csak ezt a webinárt fogja megtalálni, de ezen most így a webinár után aktívan elkezdek majd dolgozni, és akkor szerintem holnap legkésőbb este felkerülnek az egyébként itt is elhangzott információk a Data Science klubban belülre is, megnyílik hivatalosan a nevezés is a Data Science kihívásra, és akkor hivatalosan is elstartol ez a kihívás, illetve pontosabban már most is elstartolt, tehát az itt elhangzottak alapján el tudtok kezdeni dolgozni, de a nevezési form is meg lesz nyitva majd holnap. És azt hiszem, ezzel a végére is értünk a dolgoknak, tehát én mindent elmondtam, amit akartam. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt, és nézte, hallgatta, akár meg kérdezett is ebben a webináriumban, azért jól esik tényleg, hogy egy nyári estén is itt vagytok még fél órával a vége után is 72-en, úgyhogy köszönöm szépen tényleg még egyszer, hogy itt voltatok. Bármi kérdésetek van, dobjatok egy e-mailt, amúgy pedig akkor zárom a streamet, és köszi még egyszer szép estét mindenkinek. Én Mester Tomi voltam. Sziasztok!